kicsként figyelem, fegyelem, türelem, mérges arccal nem vagy szép. Fejvált ez a baj, ez a torzivatar, szebb a csendes együttlét. De ha itt veszek, ezt mi a marbeleket, attól tartok megveszni. Ezen az alapon veszem a kalapon, húzom. Kár volt téged én utánom járni, ha szívemmel bánni, nem tudsz igazán. Ezt nem érti sohasem a férfi, de bizony a lány sem ám. Haragszom rá, mert nem szeretsz, haragszom rá, hát elmehetsz, nem is kell már. A búcsú szó, ha többet nem jössz, úgy is jó. Haragszom rá, mert nem szeretsz, haragszom rá, hát elmehetsz, haragszom rá, de szívem fáj, no gyere, kössünk békét már. Egy 1966-os felvételt láttunk, amelyben Rátonyi Róbert lányával, Hajnival adott elő egy duettet. Köszöntjük a Libretto stúdiójában Rátonyi, Hajni és Benkő Péter színművészeket abból az alkalomból, hogy a Rátonyi 100 című jubileumi emlékestre készülnek, amelyet március 31-én láthat majd az Uránia Nemzeti Filmszínház közösség, közössége. Szervusztok, hiszen, hogy sziasztok. Hajni, hány éves voltál ezen a felvételen? 11. És emlékszel arra a pillanatra? Ez a plusz egy fő volt, ugye ennek a, tulajdonképpen ez arról szólt, hogy közismert emberek, civil hozzátartozói szerepeljenek és csináljanak együtt valamit, tehát nálunk anyu az nem vállalta be, szóba sem jöhetett, ő tényleg annyira civil volt, és akkor így jött a szerkesztők ötlete, hogy akkor jöjjön a két gyerek, és akkor így kerültünk be én meg a bátyám. Szerintem ez egy művésznek hatalmas nagy lehetőség és szerencse az életében, hogy a lányával, 11 éves lányával egy színpadon, és ahogy láttam, hogy édesapát 20 centiről egyszerre látszik, hogy gyönyörködik a lányában, és büszke. És akkor ez nagyon jól sikerült, és akkor jöttek a felkérések, és akkor ezt egy pár évig csináltuk voltattál ezeket a duetteket, de csak egészségesen. Hájá, volt akkor egy műsor a utódom, előttem az utódom, vagy valami ilyesmi, igen? Én is voltam abban. Uh-huh. Mindig fiatal színészeket promotált, hívott. Igen, igen, igen. Mondjattam. És milyen volt ő, mint kolléga? Akkor most már beszéljünk erről. Hát egy félelmetes tulajdonos voltak. Egy olyan lelkiismeretes színész volt, akivel azóta sem találkoztam már, elnézést, hogy ezt mondjam, fantasztikus, szorgalmas volt, hihetetlen elánnal vetette bele magát minden előadásba, és nekem nagy élményem volt, röviden elmondom, hogy rendezett a Doktor úrban, és egy zenés változata volt a Molnár Ferenc Doktor úr című darabjának, és kérlek szépen megjött a rendelkező próbára, és hozott egy példányt, ami, hát ilyet még nem is tudom, piros, zöld, kék, sárga, mindenféle színes ceruzákkal, minden benne volt. És mondtuk neki, drága Robi, hát nem, hát ez most miért kell nekünk ennél a mondatnál balra fordulni? És nem hiszitek el, hogy ha nem úgy csináltad, az előadáson, nem jött be a nevetés, nem volt hatás, hihetetlenül tudott rendezni. Annyira ismerte a szakmát. Fantasztikus. Tényleg a rendezői példányai az, mint egy partitúra olyan volt. Őrizzük a mai napig sok minden mással. Akárhányszor beszélünk Rátonyi Róbertről, és téged is, Hajni, akárhányszor látlak, hallak, vagy olvasok édesapádról, csupa jó dolgokat, tehát hogy ő tényleg hibátlan ember volt? Hát nem, nyilván voltak hibái, de alapvetően hát nekem ő egy csoda volt, és én nagyon szerettem az ő magánember mi voltát, tehát mi nagyon-nagyon jókat tudtunk beszélgetni, ő nagyon-nagyon jó apa volt. És mi az, mindennel lehetett hozzáfordulni, és bármikor, soha semmire nem volt fáradt. Mondjuk ezt úgy is képzelem, tehát, hogy a mosolya, az arca annyira itt van előttem. Pedig otthon nem volt egy mosolygós, nevetős ember. Tényleg? Egy gondolkodó, bölcs, de nagyon jó humorú, de nem volt ez a rátonyis mosoly, ami tudja. És azért ez a sziporkázós habitus a mostani Rátonyi 100 előadásban valahogy visszaköszön? Hogyan emlékeztek rá? Mi lesz a hát persze, természetesen nem szomorúak szeretnénk lenni, hanem vidáman és a közönségnek sok örömöt szerezni lesz a Galambos Erzsi, elfogadta a meghívásunkat Szinetár Miklós tanár úr, Benkő Peti, úgyhogy Heller Tamás, és rengeteg bejátszás lesz, úgyhogy tényleg megidézzük szinte az egész pályafutását. Azt hiszem, ezt a műfajt ő képviseli a legnagyobb
tisztelettel és szeretettel, a tenyerén hordozta az operettet, és az operett is őt. Mert ez egy egészen különleges műfaj, ez óriási szakmai és énektudás kell hozzá, tánctudás, minden. Szóval ez egy rendkívül komplex. Ugye az utódja a musical, de nagyon, igazából nem összehasonlítható. De hát ő imádta a prózát is. Na, ugye ezt akartam mondani, hogy ő nem csak Bóni Grófként híres. Ez csak egy kiruccanás lett volna. Ez a zenés színház, az operett színház, aztán lett belőle 21 év, de ugye aztán az élete második felében visszatért a prózai színházhoz, és tényleg fantasztikus alakítások köthetők a nevéhez, és lubickolt abba is, és hát a rendezés is rengeteg örömet adott neki, és ugye elkezdett forgatni Szabó Istvánnal, Jancsó Miklóssal, úgyhogy nagyon jó filmekbe játszott Sándor Pállal, úgyhogy ezt is nagyon szerette. És ezek szerint lubickolt az apa szerepben is. Nagyon, és milyen igen. Jó, hogy még láthatott téged, igen. Amint színésznővé érsz, és igen. Cseperedsz, és az is nagyon tetszett, amikor arról írtál és arról meséltél, hogy milyen nagyon pontosan tudott téged helyre rakni egy-egy finom kritikával. Tehát, hogy... Ő soha nem szólt bele, csak ha az ember kérdezte, és hát természetesen ő nem járt be próbákra, tehát vagy egy premiért látott, vagy utána, ha nem ért rá. És olyan, ahogy a Peti is mondta, szóval a meglátásai, és az, hogy ő nem volt elfogult velem, se a bátyámmal, ez egy óriás, mert anyu azért elfogult volt, tehát neki engem minden szép meg is jó volt, de ő nem, ő nagyon reálisan látta, és hát ez jó volt, mert ebben tudott segíteni, és hát én erre nem is voltam érzékeny, nekem lehet rosszat is mondani, tehát én bírom a gyűrődést, úgyhogy valóban helyre tudott tenni. Művész úr, annyit elárulunk a mostani estről, hogy mi lesz a ti kettőtök szerepe? Hát a Péter közreműködik, én a Peller Karcsival megidézem aput, és ez tulajdonképpen a Rátonyi Róbert Színház égisze alatt megy, amit Teremi Trixi alapított, és február 18-án az apu születésének 100. évfordulóján volt a név, a színház nevének a felavatása Csákváron, úgyhogy nagyon büszkék vagyunk rá, és örülünk és neki. Amit tőle meg lehet tanulni, nem találom a szót, azt a csodálatos energiát, ami benne volt. Igen. Az egész életében fáradhatatlan energiával szolgálta a közönséget és a színházat. Milyen jó lesz őt megidézni és látni az Uránia Nemzeti Filmszínház színpadán. Várunk mindenkit. Köszönjük szeretettel, szépen. És mi is köszönjük a meghívást. Köszönjük szépen. Tehát március 31-én 19 órától Rátonyi 100 című jubileumi gálamisor kezdődik az Urániában.